Nézzünk vissza, mi volt az előző részekben. Rémkellemetlen helyzetbe kerültünk, jó, hogy nem beszéltem csúnyán, mert magyarok voltak a parkolóban, meg még vannak is, tehát van 3 autó, abból 2 magyar. Jó, ettől azért minden jó érzésű férfinak föláll szerintem, gyerekek. Jó reggelt kívánunk! Újabb nap a paradicsomban. Második nap. Az igen, pakoljuk a szörnyet. És bent... Egészen más íze van egy GTR kulcsnak az ember szájában. Ugye? És bent egy tanulságos történet fog következni mindjárt. Melyik? Hát a tegnap esti. Ja. A tegnap esti történet. Egy bajtárs elvesztéséről. こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。 Searching for the answers in the sky. I guess you're not good at it. I guess you're just proving it. I guess only talking. Running down the street, got a hardcore blood pumping in my veins. We take over the city, we take over the PA. Muddy GDMs, we take hotspot. Életünk lapjai következő epizódban, nem tudom hányadik. Ugye azt szoktuk mondani, hogy nagyon jó a GTR-ben lenni, meg nagyon szeretjük. Látjátok, hogy a széknek a darabkái itt vannak a hátam mögött, tehát beférünk. De azért tegnap egy picivel többet közlekedtünk vele a kelleténél. Volt egy plusz 300, amit már nem kívántunk volna, egy 300 km, mert hogy, és ez furán hangzik, de senki nem hibás érte, de elhagytunk egy nagyon fontos alkatrészt, egy gimbalt. Magyarázd el a nézőknek, hogy ez pontosan melyik része a kamerának. Hát ez egy stabilizátor, ami ugye a vágóképekben segít, amitől ilyen köríves mozgásokat, meg ilyen szép befele húzó pushnak, meg tiltnek szokták mondani, meg tilt, és a push, mindegy, nem megyek bele technikailag, stabilizáló, hát elég fontos az autós vágóképezéshez, mióta ez bejött ez a technológia. Hát ismét egy vágóképezésnél hagytuk el egyébként stílusosan. Elkezdett egy kicsit esni az eső, jöttek megnézni az autót emberek, tehát megzavarodtunk. Leraktam az út szélére, mert fotóztam az autót, mert bevágok egy pár fotót, itt látjátok, egyébként brutális volt az a helyszín, meg ahogy mondtam is a papának, hogy ahogy ez az autó kinéz, nagyon durva. Hihetetlen a forma, évek után. Egyébként csak, hogy ne érezzük magunkat cégünknél, azért ez nem ritka. 17 évvel ezelőtt még Vinyussal... Nem ritka, 17 éve volt az utolsó eset. Ne, az egy nagyon emlékezetes. Ja. Amikor Vinyussal voltam Afrikába, és visszafele jöttünk, és képzeld, hogy Barcelonába találkoztunk Turán úrral, aki akkor még ugye a garázsban mellettem szerepelt. Igen. Meg ő hozott egy operatőrt, mert ők voltak valami Nissan úton, és mi megjöttünk vissza Bamakóból, és Barcelonába találkoztunk egy estére, ami arról szólt, hogy ők is így forgatgattak, nagy statív, tudod, Zattler, a nagyon drága, és elmenősöket forgattak a kocsiról, és egyszer csak Ati így visszaszállt az operatőr a kocsiba, Frigyes mellé, és egy 200 km-ből jutott eszükbe, hogy statívottál az útmenet, úgyhogy ez az a... De visszamentek és meg lett? Persze! Nem mentek vissza? Visszamentek, de szerinted meg lett Barcelona környékén? Ezt lemásoltuk, ezt az esetet tegnap. Egyébként azt gondoltuk, hogy Japánban meg lesz, és Viktor egy órát intézkedett a rendőrökkel. Ez gyorsan közbevágok, és elmondom, hogy mondtam neki, hogy nem tudom mi a jobb az, hogyha amikor megláttuk, hogy nincs ott, elkezdtünk még utána kajtatni, mert még plusz másfél órát ott voltunk, mert én úgy voltam, hogy azért mégiscsak 300-400 ezer forint, azért van esély rá, bementem ott a hotelbe, ami közelben volt, mondták, hogy nem. Bementünk a rendőrségre, a rendőrség az egy ilyen postaláda méretű box, police box az a neve, ahol egy telefon, mint egy ilyen horrorfilmben ott volt az asztalon, és ki volt írva egy számra, én azt felhívtam, és akkor hosszas tanácskozás után küldtek egy járőrt, ő 20 perc múlva megérkezett, én hangosan ráüvöltettem, hogy arigato gozaimasu, hogy úgy szokás. Hogy de az a köszönöm, te marha! Ja, én azt hittem, hogy úgy kell köszönni, és a konbanwa meg a konnichiwa. Éjjel, vagy hát már éjfél volt, vagy mennyi volt? Már fél egy. És ilyen tök mortosan kiszállt az autóból, ez egy kisváros, ugye, tehát ez a magyarázat, hogy hol van. Hakone, ez egy 100 kilométerre van Tokiótól, ez egy ilyen kiránduló övezet, egy gyönyörű tóval, Fuji látképpel, nagyon sok művészeti cuccal, tehát ez egy ilyen nyaraló övezet, tehát mintha lemennél egy kis Balaton melletti faluba. Nagyon sok a turista, tehát valószínűleg egyébként ezért is valaki elvitte. Én amúgy simán hajlok arra, hogy leadták,
igazából lényegtelen, az a lényeg, hogy kiderült tegnap este nagyjából 50-szer, hogy tudok angolul, hogy mi a nevem, hogy melyik hotelben lakok, és hogy a DJI RS4 Pro-t hagytam el, és hogy az milyen márka, mondtam, hogy DJI, mondták, hogy jó, és na mindegy, tehát, hogy, de hogy ez az a pikantériája az egésznek, hogy ugye ez volt az első napunk, Igen. és hullafáradtak voltunk, tehát én majdnem így úgy ültem ott a rendőrrel szembe, hogy én itt lefejelem az asztalt, és pont ezért mondtam a Bézének, hogy nem tudom mi a jobb, az, hogyha hagytuk volna a francba, vagy az, hogy egy egyórás, idézőjelben teljesen felesleges ügyintézés, mert én ugye azért mentem be oda, hogy majd biztos leadta valaki, és ott el van zárva egy szekrénybe, és majd csak kinyitja, odaadja, és meg én voltam naív, bár mondjuk Japánban vagyunk. Adni kellett ennek az egésznek egy esélyt. Egyébként meg pihentél, mert mutatom hazafele Viktort. Ja, próbáltam aludni, igen, és mondtam Sikerült. a Bézének, hogy miért ilyen rosszak az utak, aztán kiderült, hogy egy GTR-be ülünk. Figyelj meg, így végiggondolva, hogy azért egy a rendőr nem volt jókedvű, azt gondold el, hogy megérkezel Magyarországon, mint rendőr, és azt mondja valaki, hogy köszönöm szépen! Szerinted kezdésnek. Ezzel még majd dolgozunk, igen. Na mindegy, úgyhogy Menjünk, veszünk egy új gimbalt neked. És köszönjük az eddigi munkáját a kirúgott munkatársnak. Elvesztettünk egy munkatársat. Igen, sajnos. Na, megyünk a dolgunkra. Figyeljetek, ez a kedvenc hangom reggel, gyere! Te vagy az. Figyelj, ha esik az eső is süt a nap. Egyébként, és csak És hogy aki esetleg ide készül, hogy az időjárás jelentésről Zajner Szilárd helyett ma Besenyei Zoltán számol be. Gyerekek, érdemes nézni, csak A.T. Ricardo, érdemes nézni az időjárás jelentést, de inkább nem. Vagy érdemes nézni, csak nem kell komolyan venni. Kezd beborulni, csak mondom, úgyhogy... Nem, egyébként az volt, hogy ma lesz itt tornádó, reggel felkeltünk, és egy darab felhő nem Reggel fél 12-kor teszem hozzá. Jó, igen. Hát az éjszakai kaland. Na jó van, akkor Na jó van, nyomjuk megyünk neki. valamit. Megyünk, valamit. csináljuk. Tényleg bekötötted a biztonsági övbe az émet? Ezt már úgyse vágom bele. A telefonomat? Na szevasztok! A csumi-csumi. Kifizetjük a parkolást még előtte. Hol van a nyílás, gyerekek? Ezt kell fölnyitni, hogy... Nincs nyílás! Én vagyok hülye. Kiderítettük, ide kell állni az autóval, és akkor kinyitja a nyílást. Igen? Ez nem Magyarország, papa. Ez már nem a Balkán. hogy miért, hogy ne dobáljad bele a rágódat, biztos azért van. Igen, sokan rágóznak itt, és hoppá! 2K, 24 órára. most, hogyha a kártyát tudod érinteni esetleg? Csápi, ott van rajta, hogy se 2000, se 5000, se 10.000 jenes nem fogad el. Nagyon helyes. Dugdossad. Ezért, mint Terence Hill a izébe. Dugizd bele a 2000-et. Hajtson ki Zoltán, kérem. Indulás. Az 5000 forintos éjszaka. Én is átmegyek, mielőtt agyonver a sorompó. Sokan kommentelték, hogy nem olyan drága Japán, meg hát, én nem tudom, szerintem azért nem olcsó, főleg autózva nem olcsó, úgyhogy én továbbra is azt tartom, hogy imádjuk ezt az országot, és biztos meg lehet olcsóban úszni tömegközlekedéssel, de azért autót használni, meg autózni, gyerekek, az itt nem, ez nem pitett. Tehát, hogy az, hogy tárold éjszakánként az autót, az 5 rony, tehát csak halkan mondom, a 20 éjszaka, amit itt töltünk, az 100 000 forint. Igen, plusz az autópálya, amit de most a Nissan... Ne számold, csak az éjszakai állása Igen. a kocsinak, az 100 000. Igen. Ennyi. Nagyon szomorú történet. Figyelj. Milyen az autós élet? Ugye ezt már tavaly is láttátok, hogy a legtöbbször ilyen 7-Eleven vagy Lawson, tehát ezekben a nagyon sok 10 000 ilyen bevásárlós 0-24-es boltban, közértben éljük az életünket. Viktor megint hozott egy halom cuccot, és picit reflektálnom kell arra is, szerintem ez sokszor idén szóba fog kerülni, hogy most akkor drága Japán vagy nem. Nyilván meg lehet olcsóbban is úszni bizonyos dolgokat, de az autózás maga drága. Viszont lehet normálisan is élni, főleg ha ilyen közértekből, meg gyorséttermekben, meg ilyen kis talponállókba eszel, például akkor nagyon sokat lehet spórolni, vagy tömegközlekedéssel is. Amit itt az ölemben láttok a telefonon kívül, az 2600 forint volt. Van ebbe 2 ilyen narancsízű C-vitaminos ital, mert sajnos hoztuk magunkkal a Hungarian Covidot, és próbáljuk magunkból kiölni. Nekem van egy ilyen kis sushi rollom, amit én nagyon szeretek. A Viktor ezt a 3-szög formátumú sushit ütiveri. Van 2 kellemes ilyen ízesített vízünk, meg egy nagyon kedves kuki.
Ha végig gondoljuk, hogy rossz esetben Magyarországon egy darab ilyen most már szerintem ilyen 1000-1200 forint környékén van, akkor az egész csomag, ha megnézitek 2006 ér, szerintem egy alapvetően nagyon jó vétel, és rém igényes egy 60 millió forintos autóban a 400 forintos sushit kézből zabálni. Minden elágazásnál megáll a mentő. Minden, de rendesen, nézd meg, itt is meg fog állni. Ilyet még nem láttunk, hogy ilyen éles mentő, és ezt és azért veszem fel. hagyja átmenni Nem is, ez gyalogos. Yokohama Fire Bureau, ez a tűzoltó. A friend, ez itt ez a mentő. Tényleg? Itt ez a mentő, és konkrétan nézd meg, átengedte a gyalogost. Elképesztő. És azt már nézem egy ideje, hogy nem is sietnek, nem is vezetnek annyira jól. Az emberek amennyire tudnak lehúzódnak, de az is olyan határeset. De hogy minden elágnál, minden gyalogátkelőnél megáll a mentő. Vajon ettől mondjuk hányan szenvednek maradandót, hogy nem tud haladni, vagy nem halad úgy, ahogy kéne? Na mindegy. Már töri a pálcát, igazi magyar. Nem, csak keresem A szót, Keresem keresem a hangot. Valahogy nem felel. Egy gyors info, hogy itt mi történik Zoli papától. Bejöttünk Ginzába, ami a luxus negyed, majd mesélek róla, de a lényeg az, hogyha kifordulsz, akkor látod, hogy ott egy ilyen ablakon fut egy hatalmas méretű óra, és ez nem más, mint a Nissan Crossing nevezetű újabb kereskedés, ugye tavaly a Galleryt bemutattuk nektek, ami a központnál van. Ez viszont benn van a Luxi negyed kellős közepén, és a legviccesebb sztori az lesz benne, hogy szinte minden bizonnyal ki van állítva az a kocsi fönt, amiben mi ülünk. Valószínűleg az látszik az utcáról egyébként, az óra mögött, az a kemény. Igen, úgyhogy most megpróbálunk parkolni, és aztán bemegyünk veletek, és megnézzük, hogy egy ilyen kisebb luxuskereskedés hogy néz ki itt a luxus negyedben, Tokióban. Én tudom egyébként, hogy New York is biztos hasonló a Times Square-rel, Abszolút. hogy Square-rel. nagyon angol legyek, de Ez abszolút így van. olyan vibe-ja van az egésznek, hangulata, bocsánat, nehogy angolok legyünk, Igen. hogy nem tudom megunni. Nem, meg hát ez tényleg ez a leggazdagabb környék, ha már itt elkezdtünk belemenni. Nem csak a gazdagság miatt, vagy gazdagság miatt nem tudom megunni, ez egy hülyeség, hanem Nem. az, hogy az egész, tehát hogy és várjál, Ez kegyetlen. csend van egyébként. És tehát, egyébként csend van, igen. Azt képzeld el, hogy itt olyan árak vannak, hogy utána néztem, hogy 10 millió yen egy négyzetméter, hogyha itt akarsz bármit venni ingatlan. matekóra, A 23 millió forint per négyzetméter. Ilyen rossz most a jel, most 2,3? Aha. Úgy, Per hogy négyzetméter, Per aha. négyzetméter, tehát hogy szegénység szagaz van. Nyilván Kedvenc mondásod. van pénz lóvéra, ahogy szoktuk mondani. Nem, az az igazság, hogy itt van az összes luxusmárkának a boltja, meg minden, és ezért gondolom azt, hogy izgalmas megnézni egy olyan autókereskedést, amit ide mertek berakni. És ott valaki Egy McLaren, igen. világbajnokok Minden lettetek, bizony a tesó. Landó elugrott a monsteres után. Igen. Reklám után még megy egy kört. Hát ő beenged engem, mert ők se tudnak előre haladni, úgyhogy very good vagyok, dicsértessék. Egy gyors info, hogy tárgyalásba keveredtem az apró pénz miatt, mert De már Viktor úgy hajolgat, mint egy helyi, tehát megköszöni az apró pénzt, és rendesen végre valami tiszteletet is tanulok. Két nap alatt. Mi Ha lesz, tőled nem is megy, akkor legalább itt a helyiektől. Rendezd le a parkolórát, és menjünk be a centerbe. Jó, lerendezem. Ezt nézd, hogy csinálom. Nyomjad neki. 100-as kell, abból kell 300, és akkor ezért kapunk. Jó, igen. Ezért megnyomjam. Receptet megnyomtam. Kaptam egy ilyet. Nagyon menő. 18.01 cukibe. Vagy hol. Jó, elvileg siker. Zsíra buli. Kipattalhatsz. Hát akkor szerez egy széket, more. Szerzek. Bemegyünk két információ, az egyik, hogy megint nagyon sajnálom, hogy nem illatos a YouTube, mert el nem hiszitek, hogy itt ilyen parfüm illat leng az utcán is, tehát hogy nagyon kemény. Lehet, hogy itt aludnánk Viktorral az egyik sarkon, és kegyetlen tömeg van,
A másik info meg, hogy most van 6 óra, picivel elmúlt, viszont 8-kor itt majd lélek nincs, mert ugye ezek elég korán bezárkóznak ezek a boltok, és 8 után kiürül a buli, úgyhogy akkor most bemegyünk és megnézzük ezt a kis 2 emeletes kedves kis hát az van, hogy itt írják rögtön, hogy a második emeleten milyen kiállítási tárgyak vannak. Ez egy olyan, ami egy egyszerűbb verziója a 400-nak, mert mi majd a Nismót fogjuk belőle tesztelni, a másik pedig nyilván fönt azzal fogunk találkozni, hogy már kint is említettük, amivel mi az utcán járunk. Szokás szerint iszonyat módon túlklímázott a hely, és hát mint legfontosabb elektromos modell, meg legfontosabb kommunikáció, meg minden, természetesen az Aria van itt is a bejáratba, ezt próbálják az arcába tolni mindenkinek. Szerencsére otthon nem feltétlenül csak ez a kommunikáció. Ami viszont izgalmas, hogy itt van kint, hogy 6,5 és 8,6 millió yen között vannak a különböző Aria változatok. Ugye tavaly teszteltünk belőle Nismót, ezt ugye 2,2-2,3-mal szorozzátok fel, és akkor kijön a forint ára. Utána nézzétek meg az otthoni árakat, és könnyezzetek, és kezdjetek el könnyezni. Ami viszont még izgalmasabb, ez a nagyon sok motoros, full elektromos koncepcióautó, ami alapvetően egy szempontból fontos számunkra, ez pedig az, hogyha meglátjátok az elején azt a kis villogó jelet, az még nem jelentheti azt, hogy az GTR, meg hogy ez a GTR-nek a jövője, de ha elmegyünk a hátuljához, akkor a lámpák mindenféleképpen árulkodóak lesznek. Tehát, hogyha megnézitek a hátsó lámpákat, és hogyha bárkinek valami kis köze van a Nissan márkához, akkor az egész elrendezés, a széle, a kör alakú lámpák, a méretkülönbség és a szárny elrendezése is mutatja, hogy ez bizony nem más, mint egy előrevetített koncepcióautó a formavilágából annak, amit majd szeretnének esetlegesen a következő, azaz a 2026-ban tervezetten megjelenő GTR-rel kapcsolatban, amiről ugye annyit tudunk, hivatalosan semmilyen információ nincsen senkinek, amit annyit tudunk, hogy nem villany lesz, hanem valószínűleg ugyanúgy, mint mondjuk egy M5 plug-in hibridként tud majd újrajönni, amivel egy óriási baj lesz, és erről már nagyon sok emberrel beszélgettünk, nyugodtan éljétek az életeteket. Egy óriási baj lesz, és erről már nagyon sok emberrel beszélgettünk, akik értenek a Nissanhoz, meg szeretik, meg akár van is nekik régi, hogy ugye most egy 1750-60 kilós autónál tartunk, ha pedig plug-in hibrid lesz, akkor az csak az M5-ből kiindulva is már rögtön tudhatjátok, hogy az 2 tonna, 2,5 tonna, és megyünk följebb. Tehát azt a vezetési élményt valószínűleg elvesztettük az R35-tel, amit egy GTR jelentett, de ez is azt mutatja, hogy nem lehet vége a GTR-nek. Ami azért jó, mert a GTR tesztben nagyjából majdnem elsírtam magamat, egyre jobban próbálom átadni nektek, hogy valószínűleg azért lesz ennek folytatása. Reméljük, hogy nem egy ilyen 1000 kW-os, 4700 darab villanymotorral megáldott autó, bár tudjuk, ez is nagyon jó, csak ez nem mi vagyunk, mi szeretnénk azért egy kis benzint is bele, de menjünk tovább és nézzük meg a kereskedés, a kereskedés többi részét. Nekünk kinyitják. Az igen. Mert azt mondta, hogy csak bizonyos időközönként nyitják ki az ajtókat, de azt mondta, hogy meglátod, hogy ki fogják nyitni. Nagyon menő. Imádom, ahogy rohannak az emberek, azonnal nézni, a legjobb. Full kompozit a belseje, láthatóan ilyen versenyülés. A legviccesebb, hogy amikor a sofőr oldal nyílt ki, akkor kijön a kormány. Egyébként így ránézésre az ülés legalább annyira kényelmetlen lehet, mint a miénkbe, de hát ez természetesen ez csak egy ilyen villogós, ilyen design belső. Most kinyitja a másik oldalt. Úgy mondanám, megakadt. Szerintem direkt miattunk, mert mindjárt nyitja tovább. És most piros éppen a belseje, és kinyúlik a kormány. BZ mellett azt magyarázza éppen a srác, aki nagyon jó fej volt, és kinyitotta nekünk egy hölgynek, aki érdeklődött, hogy amúgy mennyibe kerül, mondta, hogy koncepcióautó, és még nincsen ára. És egyébként azt mondta, hogy a GTR-nak a koncepcióautója, mindjárt visszamegyek, mert most nem hall engem a fiú, de te még egy pár vágót lövök róla. Csak mondtam, hogy ráalkudna már a hölgy, aki melletted állt. Nagyon komolyan, nagyon komolyan. És hogy a srác neki is azt mondta, hogy ez a GTR-nak a koncepció. Természetesen. Tehát, hogy ezt akkor így vállalják, és azt mondják, hogy persze. Hogy akkor ez elvileg... Hát figyelj, ha valaki erre ránéz és egy kicsit ért hozzá, azt tudja, hogy ez miről szól. Bevágok itt egy képet egyébként a 400-ről, amit láthattok, hogy annak milyen volt a koncepcióautója, csak hogy lássátok, hogy azért
ezek mindig annyira túl vannak húzva, és mindig a koncepcióautók sokkal jobban néznek ki. Hát, nyilván Szerintem. csak megvalósíthatatlanok. Igen. De a néni, nem tudom honnan jött, de ő gyakorlatilag már alkudozott, ez valóban így van, és szegény srác alig tudta elmagyarázni, hogy ez még nincs. Ez hihetetlen, srácok. Nyilván a Formula E-vel nem szoktunk foglalkozni a Parc Fermé-ben, főleg azért nem, mert számunkra nem annyira izgalmas, a másik meg, hogy ezt megtanulhattátok, aki nézte a Parc Fermét korábban, hogy bármilyen fotó miatt is letiltja a műsort. Ami azért is nagyon fontos a Nissan számára, mert Oliver Rowland-del megnyerték az egyéni bajnoki címet. Ugye tudjuk azt, nézzük a kis matricázás az elején, igény.hu. Szóval, hogy amit tudjuk, hogy vajmi kevés Nissan fejlesztés van ebben, hiszen ezek gyakorlatilag kit autók, de ugye nagyon büszkék rá, hogy 1,8 másodperc alatt elméletileg 100-on van, sőt 320 km/h fölött van a végsebessége, úgyhogy azt mondják, azzal szokták mostanában reklámozni a Formula E-t, hogy gyorsabban gyorsul, mint a Forma 1. Hát bravo, de azért még mindig nem tud körbe menni egy normál versenypályán, de ettől függetlenül megy ez a bajnokság, egyedi utcai gumin, sok töréssel, mindennel, és a Nissan bajnok ezzel a kocsival, tehát ha már legalább belelocsolták a pénzt, akkor legalább tudják már ide kitenni a luxus kereskedésbe, hogy büszkék vagyunk rá, hogy 2025-ben ugye nem japán pilótával, de megnyertük ezt a sorozatot, úgyhogy ez is itt van a kereskedésben. És itt van ugye a Fairlady Z, amiből nekünk a 400-as verzió, ráadásul Nismo lesz elméletileg majd a tesztautó, amit kapunk. Azt is megkaptuk volna 3-4 napra, de kénytelenek voltunk visszautasítani, mert addigra itt lesz más soma, meg úgy mondanám, hogy objektív okok miatt nem férünk el benne. Ebbe viszont tényleg nem fért volna Ebbe a szék. A nem. szék nem fér bele szerintem. Nem, ebbe biztos, hogy nem, meg ugye... És itt is egyébként most pattan ki belőle az úriember. Egyébként, ha megnézed a csomagtartóját, lehet, hogy bele tudtuk volna rakni a széket, de miután 3-an leszünk, esélyünk nem lenne rá. Hát, nekem azért ez picit. Meg egyébként ennek a különlegessége, hogy ugye ez még kapható kéziváltóval. Igen, az is, ez egy olyan változat. Igen, és nagyon-nagyon bízom benne, hogy kéziváltós lesz az, amit mi is kapunk, mert akkor természetesen majd Soma megmutatja nektek. Egyébként ez az a hely a kereskedésben, amit a legtöbbször cserélgetnek, akár a múzeumból is kihoznak, akár a Heritage-ből is kihoznak, meg nyilván mindig azt az autót promótálják, ami nekik az egyik legfontosabb, de nagyon pozitívnak tűnik számomra, hogy itt nem kis autókat raknak ki, nem azt, amiből sokat kell eladni, hanem itt azért azt próbálják megmutatni Ginzában, ami a csúcs, még akkor is, hogyha lent egy Áriát kellett azonnal látnunk, nyilván azért kell a megvehető autót is promótálni, de az, hogy itt Z van, meg GTR van az emeleten a Tutiba, azért az nekem még mindig jó hír. Tehát látszik, hogy azért akik itt dolgoznak, azok is inkább benzinvérűek, nem elektronvérűek. És akkor van még egy emelet elvileg? Vagy? Nem, ez a kettő van. Ja, ez a kettő van. Ugye az épületek azok úgy épülnek föl, hogy mindegyik marha sok emelet, és különböző cégek vannak benne. Tehát föl tudsz menni a harmadikra, de ott lehet, hogy már irodák vannak. Ott van a térképen is, hogy a Nissan Crossingnak 2 emelete van. Látod? Természetesen a gyermekekről sem feledkeznek meg, bár egész őszintén szólva én azt gondolom, hogy aki már ezeket a fajta 1.64-eseket gyűjti, meg így fölépíti, az már nem is biztos, hogy gyerek. Ott van a Silhouette autó, ott van egy régi Skyline. Rocket Bunny is van, nagyon durva. Nagyon durva, hogy és ez ugye az a keményebben, hogy tudod otthon, amikor megveszed gyerekként, vagy hát nem megveszed, kikönyörgöd, hogy ezek nem az autók tudod. valóban léteznek. Igen, Ez és felfoghatatlan. Liberty is. Persze. Hát az izé is az. A különböző rendőrautók, amik egyébként megtalálhatóak a városban, amit természetesen minden japán gyártó ad a rendőrségnek, de ugye nagyon sok Nissan is van belőle. És egy érdekesség, amit egyébként pont tegnap láttunk, talán abba az adásba be is vágtam, hogyha azt felvettük, ugye, hogy a fényhidat így meg tudja emelni a rendőrautó a fényhídját, de nem is kicsit, hanem egy méter. Nyilván, hogy egy sorbaállás, mert ők ugye beszoktak állni sorba a problémás autó környékére, és hogy átlás fölötte. Nekem egyébként az is nagyon furcsa, és az csak Japánban van, ahogy az autópályás balesetekkor, meg építkezésekor tudod ezeket az égő cuccokat, ezeket a tűz darabkákat rakják ki. Majd bevágunk ilyen képet. Most a izére gondolsz, a ledes, ami forog, villog, csattog? Nem, van, rendesen ég az úton ilyen kis izék, ilyen gyertyaszerű szarok. Igen. Azt csak itt láttam. Tegnap beszéltük ezt, amikor ugye ez azután forog ez a rész, miután a gimbalt elhagytuk, amiért visszamentünk, majd nem lett meg, tehát elhagytuk. A lényeg, hogy rengeteg ilyen útzár volt, vagy hát ilyen szűkítés. Ugye itt ez nem úgy működik, mint otthon, hogy lezárják, és 2 évig úgy van, majd nem csinálnak semmit, és egyszer csak meg lesz nyitva, hogy tényleg megcsinálják. Mindegy, side note.
de hogy azt beszéltük, hogy lehetetlen szinte az, hogy ne vedd észre, mert ugye mondtam, hogy nincs energiaelnyelő, Igen. mint nálunk otthon, amiben, A kocsik hátulján. amiben sajnos jó páran bele szoktak Igen. menni. Azért nincs, mert itt nagyon kevés ilyen belefutásos van, mert egész egyszerűen annyira villog minden, hogy nem tudod nem észrevenni. Ha észreveszed, már nem vagy magadnál. Egyébként éppen bemutatás van a motorról, hogyha meg akarod hallgatni. Éppen 270-szer, mert már tőlem meghallottad 269-szer. Arra van a kávézó, majd azt megnézzük, mert nyilván nem nagy újdonság, de ugye na jó, menjünk. Kávékat akartam meg. Ja, jó. Nincs hangom, úgyhogy mondjad. Jó. Szóval az a lényeg, hogy a kávézóban lehet nyilván nyomtatott kávét kérni, és a nyomtatott kávét is úgy találták ki okosan, hogy különböző nyomtatásokat lehet. Tehát ha valakinek a GTR-hez húz a szíve, lehet azt is, lehet Áriát, de Formulát is lehet rá nyomtatni, sőt, még régi GTR-t is lehet, úgyhogy majd meglátjuk, milyen kávét iszunk. De ami számunkra sokkal fontosabb, bár már szerintem egy korábbi adásban bemutattuk nektek, de nagyon nagy izgalom és nagyon nagy élmény, hogy ez forog itt. Tudod, mi a különbség a miénkhez képest? Az, hogy ez az oliva színű, ami ugye, tudod, van a lila, az oliva, meg a mi ezüstünk, de hogy ez az oliva színű, de valószínűleg a belseje ugyanaz a sötétzöld, és ez gyakorlatilag csont ugyanaz, mint ami lent áll nekünk az utcán. Nagyon vicces, és ez van a központi bemutató helyen. Bekapcsoltam magam az ételbe, Jó. csak annyit mondtam, hogy elképesztő, és tényleg mármint úgy vicces, hogy abszurd itt látni, hogy ez itt forog. Mondjuk el akkor már a nézőknek, ha itt vagyunk, egyáltalán nem, hogy próbálom, tehát nem nagyképűen, de nagyon sokan azt mondták, helyi menő újságírók, akik itt vannak Japánban és itt dolgoznak, hogy ezt a kocsit azért nem kapja meg mindenki, sőt, nagyon kevesen. Sőt, akkor áruljuk el azt is, hogy igazából a marketing vezető, akivel a kommunikációt folytattuk, és aki az autókat kiírta nekünk a Nissantól, egy fiatal fiú, de még neki sincs jogosultsága vezetni, azért, mert nem elég régi a jogosítványa, és nem elég régen dolgozik a Nissannál, mert ott ilyen szintek vannak. Tehát, hogy azért Ehhez annyit fűznék hozzá, hogy amúgy milyen fura látni, hogy elvileg ugye ilyen 100 körülit gyártottak ebből, és egyet, vagy még többet ugye beáldoznak arra, hogy kiállítgassák. Tehát, hogy ez nem egy értékesítés. De Viktor, értem, hogy kell. De azt gondold végig, hogy ez... Biztos, a lentiből, ez olyan, mint lentiből meg egyet gyártottak, tudom, az ki van állítva, de hogy ez mégiscsak egy ilyen consumer autó, amit meg lehet venni. Abszolút, csak azt gondold el, hogy ez olyan, mintha a Vörösmarty téren a Váci utcában lenne egy autókereskedés, ami magyar gyártás. Mit tennél ki? Ja. Nyilván mindenből a csúcsot. Egy Suzuki 1.0 Swift-et. Használtan. Szóval természetesen lehet venni mindenféle mörcsöt, de látom, hogy a Viktor rá van szorulva az autóra, amiből egyébként 3 perce szállt ki, tehát imádlak, hogy ennyire el vagy csúszva. Nyilván mindenféle mörcs, de ez nem újdonság, ez volt ugye a Galleryben is. Tehát, hogyha akarok, akkor lehet a régi kis elektromos autót is rátenni, lehet rátenni kejkárt, de hát azért csak rádolhatom már a saját GTR-ünket. So I would like to have the GTR, please. GTR. Yeah. For a cappuccino, please. Okay. If it's possible. Or latte. Hot latte. Or it doesn't matter. Te kérsz valamit? Én is nyomok egy cappuccino. De akkor neked legalább oldtimer tegyünk már rá. And we would like one more cappuccino with the old GTR. With the old one. Okay. Yeah. Oh, sorry. Okay. Információ bárkinek, aki itt kávézna, hogy 1400 yen volt a 2 cappuccino, az Hát azért az 2,5, az 4000. Nem, nincs, azért 3,5. 3002? Hát, felszorozom neked egész rossz. pontosan. Én már egy korábbi részben kitértem arra, hogy matekból 2-es voltam, úgyhogy nekem lehet. Ketten együtt. 3220. 3002, azért mondom, igen. Az nem olyan rossz. Végül is, hát mihez képest? Jó, benn vagy a belvárosban, a Csuma Igen. Pőre legbelsejében. Egyébként ugyanazok a mörcsök vannak, mint a egy az egybe, mint a Bankváltással headquartersben. 3153 egész pontosan, mert nyilván meg. Váltsatok bankot, Figyelj, ha már itt vagyunk kamerába, belemondom, mert anélkül nem mondod. a Monstertől Peti barátunk talált meg most azzal, hogy ha lehet egy kicsit pofátlan, hozunk-e neki valami japán apróságot, ilyen autós. Mondtam, hogy persze, mit szeretne. Tehát Peti, te most bebuktad, mert rosszkor írtál. Pont forgott a kamera. Thank you, arigato. Gozaimasu. Kávéteszt következik, És még finom. tejfeles szájú Zoltántól. Elhajlott a GTR-em, csak mondom. Elhajlási engedély? Nézd meg! Meghajlott szegényke. Reméljük, hogy amikor kimegyünk az utcán, nem ilyen állapotban lesz. Csak hogy ez az adás ne csak erről a kereskedésről szóljon, visszamegyünk, majd úgyis megyünk a központba, és a Gallerybe, ahol már tavaly Somával rosszalkodtunk,
ennek az adásnak a második felében oda is be fogunk látogatni, mert ugye azt elmondtam itt is, és azt ne felejtsétek el, hogy ezekben a kereskedésekben ők cserélgetik a kiállítandó tárgyakat, úgyhogy szinte biztos vagyok benne, hogy messze nem az van kint a galeriben, mint ami tavaly volt, megnézzük azt is, és akkor kapunk tényleg megint egy ilyen teljes képet arról, hogy ha itt valaki autót szeretne venni, vagy legalábbis megnézni, hogy mi az, amit akar venni, ez egy egészen picit máshogy működik, mint Európában. We cannot sell this model in Europe because of the emission standard. Yeah, we know that. Yeah. This is a fairly easy version, Yeah. Nismo Yeah. version. And this is our GTR book Wow. with all our heritage collection from 1969. This is actually final version book, but the car is sold. We finished the production in last August. Last August. Yeah. Yes. We know that. And it's so sad for us. Yeah, So sad for everybody, I think. of course, a lot of car enthusiasts Yeah. in the world, they love this car, but Sure. Elmondom, hogy lesz giveaway. Már forog is, úgyhogy már hallották is. Igen. Most, amit kaptunk könyveket a Nissan Crossingban, azokat természetesen majd kisorsoljuk nektek ebben az adásban. Hazavisszük, és emlékként nektek is, és nekünk is valaki majd megkapja ezt a két könyvet. Az egyik az ugye nagyon menő, ahogy mutatta a srác. Bár mondjuk látták Az egyik a Z-nek a története, a másik meg a GTR-nek a története. Gyönyörű, szép másikat most képekkel. nem veszem ki, de Ezt- rohanunk egyébként, mert ő aggódik a parkolásért. Én aggódok a parkolásért, de azért még egy pár fotót nyomjál majd itt a biztonság kedvéért. Úgyhogy folytatjuk a kis túránkat, és akkor találkozunk majd a Nissan Galleryben. Szevasztok! Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Azért a változás az itt a Nissan Galleryben is látszik jócskán. Ha emlékeztek, tavaly nagy kijelző versenyautók, a Heritage Collectionből kihozott versenyautók, Nismo régi modellek, de nagyon híres régi 400R-ek voltak kirakva ott, ahol most elektromos tanulmányautók, vagy legalábbis ilyen jövőfenntartós tanulmányautók, amiről majd Soma fog egyébként beszámolni, mert most már itt van, csak külön váltunk. És a legnagyobb helyszínen is az az autó, amit egyébként volt szerencsénk ugye tesztelni utcai körülmények között, a Roox, és miután ez már nem Days Roox, hanem ez külön Roox, tehát leválasztották ezt a változatot, ami a kejkáros adásban kiderült számotokra is, hogy ez a magasabb építésű kejkár, tehát itt ki van használva a maximális rendelkezésre álló tér. Egész egyszerűen annyira sikeres volt ez, amelyben a tolóajtó van elektromosan, hogy mindenféleképpen úgy döntött a Nissan, hogy leválasztja, és nem csak egy változat lesz a Days mellett, hanem innentől a Days külön van, és a Roox is külön van. Egyébként iszonyatosan szexi az eleje, és csak hogy belül is legyen fejlődés, megkapta azt, amit szintén a kejkáros adásból már láthatatok, tehát belül a Sakurának, a másik modern elektromos kejkárjuknak van a belseje. Egyébként itt van egy lent, és akkor abban meg tudjuk mutatni, de összességében most az jellemző itt a kereskedésre, a Galleryre, hogy jobban szét vannak szórva a dolgok, és gyakorlatilag például a Nismo modell, az csak és kizárólag aurából van kint, amit majd elméletileg szintén lesz lehetőségünk látni valamikor, tehát ami csak felszereltség, de igazi, éles Nismo termék nincs is kirakva. Viktor éppen egy Autech Line-t mutatott nektek egy X-Trailből, ami a sportos, de luxus változat, és ugye ez is a Rooxból az Autech Line. Szóval, hogy azért a pici LED lámpák, az egész eleje, hogy meg van csinálva, kegyetlen menőn néz ki. Felnin igen, tehát nagyon durva, és a felni is 2 collal nagyobb, mint amiket teszteltünk. Tehát, hogy ez tényleg egy ilyen nagyon sportosra sikerült. Nézd meg a hátsó ülésen azt a bőrvarrást, hogy néz ki, amin ülsz. Nagyon durva. És hát ugye start-stop középen, iszonyat kényelmes fogású a bőr benne, annyira puha, és ugye amit a Sakurában már láthattunk, ez megkapta gyakorlatilag ugyanazt a belsőt, amit az elektromos Nissanok hordoztak eddig magukon, ugye már nem 3 külőjű, hanem 2 külőjű a kormány, a dupla nagy kijelző, a varrod bőr felső része gyakorlatilag a teljes műszerfalnak,
és hát gyerekek, minden. Elektromos ajtó, továbbra is sávtartó automatika, kormányfűtés, ott, ha be lenne indítva ugye a váltó mellett, ott van a klímapanel, ami ilyen fekete, az nyilván kivilágosodik, és minden. Hangvezérlés, Google alapú navigáció, gyárilag kamerás tükör, és hát sorolhatnám még, ugye már a Kejkáros adásban is bebizonyosodott, hogy mennyire luxusak ezek a kocsik, és mennyire igényesen meg vannak oldva. Például HDMI csatlakozó van lent, hogy a második számú középső kijelzőre azért csak ki tudjál már tenni valami jó kis filmet. Fölötte 2 C-Type, szóval, hogy úristen, nagyon, nagyon igényes. Egyébként őszintén szóval megértem, hogy miért választották külön a 2 irányvonalat, mert a Kejkáros adásban, ha visszanézitek, abba is azt láttuk, hogy mindhármunknak más tetszett, és végül is azért a Ruxal mentünk el. Ez is nézzük, milyen menőn néz ki, hogy a név ilyen dombornyomással bele. Szóval ez menő, gyerekek. Hátrafele nyilván kamera, az, hogy Autech Design, hátrafele kamera, és szokás szerint magától parkol, tehát hogy az íze véget. Viszont van itt a kereskedésben egy olyan modell, ami a magyar piacon is nagyon fontos lesz, mert sajnos ezek még ugye nem kaphatóak, és ki tudja, valaha kaphatóak lesznek, de amikor ezt az adást látjátok, akkor elméletileg már nálunk is óriási dullanás, az új Leaf, nézzük meg azt is. Ha valaki megnézi az új Leaf elejét, akkor a lámpa kialakítás azt sejthetheti, hogy más márkánél is láthattunk valami hasonló járművet, de engedjük ezt el. Ez az új Nissan Leaf, ami önmagában sokkal szexibb, mint eddig bármelyik változat, tehát erre alapvetően egy villanyautó fan biztos, hogy azt mondja, hogy örömmel ülne bele. Kétféle akkupakkal lehet majd elérni, egyébként nálunk is. Van egy 54-es és egy 75-ös, 218 lóerős, 355 Nm-es elektromotor van benne, ami 2 kereket hajt, és gyakorlatilag, hogyha nagyobb akkupakkosat veszitek, tehát a 75-öst, akkor nagyságrendileg ilyen 604 km a megtehető távolság vele. Nyilván tudjuk, hogy ez abban az esetben működik csak így, hogyha a lehető legjobb körülmények vannak, de ez gondolom minden elektromos autónál elhangzik. A töltési tempó is elég jók, mert a 20-80% közötti töltés gyors töltővel fél óra alatt megvan, úgyhogy alapvetően a töltései is nagyon rendben vannak. Nagyon sokat vár tőle egyébként Európában is a Nissan, mert egy nagyon sportosnak tűnő modell. Na, ez is nagyon tetszik, nézd meg a nyitást, hogy fönt nyílik és rejtett kilincses. Nagyon-nagyon szép. Bőven van hely, és nagyon látványos. Úgyhogy miközben egyébként oktatás van, itt egy másik kerekesszékes vásárlónak, mondjuk én nem vásárló vagyok, de neki próbálják elmagyarázni. Egyébként a színvilág is érdekes, hogy világos belseje van. Igen. Nagyon menő. És nagyon, figyelj, oldaltartása is van, de ilyen nagyon kellemesen puha. Nem nyomja szét a testedet. Bőr, ilyen műbőrszerű hatású cucc van a műszerfal tetején. Egybekijelző, de mondom, ez talán nem újdonság. Menő. Indukciós töltő. Hát nyilván, hát figyelj, ebben azért a felszereltség az a kegyetlen szinten van, maradjunk annyiban. És nyilván az ár az egy nagyon fontos dolog, főleg az elektromos autózásnál, de mindenhol. Ezek a modellek, az új Leaf itt Japánban 5,1 millió jentől indul, ami azt jelenti ugye, hogy 12 millió forint. A legdrágább, mert ebből is lesz Autech felszereltség, ugye az itt a sportos prémium, az 6,3 millió jen, tehát igazándiból még hozzá kell számolni majdnem 3 millió forintot, tehát mondjuk 15 ér már a fullos felszereltséget kapod. Ami azért izgalmas, mert például az egy Aria Nismo otthoni ára, tehát érdekes, ahhoz képest, hogy egy picit kisebb autó ez, de szerintem amit kínál, meg ahogy ez most kinéz, ebből lehet majd sikeres autó, akár még Európában is, de nagyon kíváncsi leszek, amikor lesz magyar ára. Nagyon izgalmas, de akkor most menjünk át a kereskedés másik felébe, és nézzük meg Soma milyen régi koncepcióautókat tud nekünk mutatni. Gyertek! Tavaly ugyanez a versenysportról, meg az eredményeikről szólt ez a bemutató, óránként van egyébként ilyen. Ez nyilván csak erre a vezetőkereskedésre vonatkozik. És a kis hölgy elmondja a sztorit az új autókról, meg a városi használatról. De a legviccesebb, hogy vigyázállásban áll. Tehát
Ez egyébként jellemző a japánokra, mint tudjuk, ez nagyon kemény. Aki nézte esetleg a tavalyi videót, itt mindig egy aktuális tematikának megfelelően rendezi be a Nissan ezt a kis bemutató részt, és ezúttal ugye nagyon az elektromos autókat szeretné prezentálni, meg az elektromos autós múltját szeretné prezentálni a Nissan. És itt az első autó, amit látunk, ez egy Nissan Tiida, remélem így kell mondani helyesen, és annak az első átépített változata, ami ugye később a Nissan Leaf lett, ugye ezt a kasztit, ezt a padlólemezt használta, kis módosításokkal, egy kicsit hosszabb tengelytáv, egy kicsit szélesebb gumik, hogy elbírja ugye a lítium-ion akkumulátor paknak a súlyát, de ez volt az első autó, amit egy évvel a Nissan Leafnek a bemutatása előtt prezentált a Nissan, hogy akkor megfogjuk a Tiidát, és most a belső égésű Tiida helyett kaptok egy elektromos autót, amit Leafnek fogunk hívni. Ugye 2010-ben megjelent a Leaf, és gyakorlatilag azóta is, vagy 2023-ig ugye 3 generáción keresztül sikeresen gyártották ezt a modellt, úgyhogy a Nissannak ez egy sikeres tesztautója volt. Ugye azt tudni kell a Nissanról, hogy azért régre visszanyúlik az elektromos autós fejlesztése, nagyon régóta foglalkozik elektromos hajtáslánccal. Már 1947-ben is ugye a Tama névre hallgató autóban ők már ugye kitalálták a háború után, hogy hát akkor legyen egy elektromos autója a népnek, amit majd a vízerőművekből gerjesztett vagy nyert árammal fognak tudni tölteni. A következő korszakban, itt amikor már bontogattuk az akkumulátor technológiát, illetve a Nissan bontogatta, ez volt az első autó, amit Prairie-nek talán, vagy nem is tudom, hogy kell kimondani, én úgy mondanám, hogy Prairie, és annak még talán értelme is van, ez egy Nissan Prairie Joy EV. Ez volt az első olyan modell, ami 1997-ben lítium-ion akkumulátorral volt szerelve. Ez volt az első elektromos autó, amiben lítium-ion akkumulátor került. 1997-ben, tehát ez azért egy nagyon durva mérföldkő volt úgy az elektromos autó és az elektromos hajtáslánc fejlesztésben. És ez a konkrét modell, ez 6 éven keresztül hibamentesen teljesített szolgálatot, sarkköri levegőt gyűjtve. Érted? Ezzel gyűjtötték a sarkköri levegőt 6 éven keresztül hibamentesen. Ebbe a lítium-ion akkumulátor technológia miatt már bele tudtak tenni egy állandó mágnesű szinkronmotort, és ezzel azért egész korrekt teljesítményt el lehetett érni, ugyanis 200 km-es hatótávot kiszedtek ebből az autóból, 120 volt a végsebessége, és 166 Nm mellé 84 lóerővel repítette ezt a kényelmes 1700 kilós bódét, úgyhogy egyébként ez nem hangzik soknak, de most arra, hogy ott a sarkkörön gyűjtögesd a levegőt, ez olyan, mint a medúza vadászat körülbelül, szerintem arra tökéletes, és 97-ben vagyunk. Tehát itt még vannak autógyártók, akiknek gyakorlatilag a gyújtás elektronikát sem sikerült még ebben a korszakban stabilra tenniük. Nem akarok újra mutogatni. És van itt még egy érdekes modellünk, ami egy tanulmányautó. Ezt ugyanis 1991-ben mutatta be a Nissan a tokiói autószalonon. Ezzel próbálta prezentálni azt, hogy egy autó lehet egyszerre környezetbarát, takarékos és felhasználóbarát is, ugyanis ez a konkrét modell, ez 6 perc alatt, még egyszer mondom, 91-ben vagyunk, 6 perc alatt fel tudta tölteni az akkumulátorát 40%-ra. Nesze neked gyors töltés. Tehát az iPhone nem tölt fel ennyi idő alatt ma, 2025-ben. Nyilván nem volt olyan bonyolult dolog, mert 27 lóerő az egész autó, tehát nem egy erőgép, és ezt ráadásul 2 motor adja, úgyhogy tényleg nem egy bika gép, viszont, vagy bocsánat, tehát motoronként 27 lóerő, és itt még egy 4 pólusú váltóáramú motor tudott csak használni a Nissan, nyilván köszönhetően részben az akkumulátor technológiának is, hogy ekkor még nem állt rendelkezésre az, hogy jó, akkor beledobunk egy lítium-ion cellát. Viszont ez egy relatív könnyű autó volt a maga 900 kilójával, és azért még mindig 91-ben vagyunk, 20 másodperc alatt futotta a 400 mérföldet, ami most már nevetséges összegnek hangzik, vagy nevetséges számnak hangzik, de egy olyan tanulmányautótól, ami egyszerre volt környezetbarát, fel tudta tölteni gyakorlatilag 6 perc alatt 40%-ra, tehát hogy mint egy átlagos tankolással el tudtál menni, mit tudom én, 80-100 kilométert. A teljes hatótávja az 250 km körül alakult, és egyébként meg 130 km/h-val képes volt menni az autó. Szerintem az egy elég nagy szó volt ebben a korszakban, és ezt köszönhetően azzal is el tudták érni,
attól eltekintve, hogy nyilván okosak voltak a kis japánok, hogy ennek a kis buborékformájú kis cukiságnak mindösszesen 0,19 a légellenállási együtthatója, ami egy elég durva szám. Szerintem az átlag már formatervezettebb autóknak ilyen 0,6 és 0,9 közé lehet betenni ezt a számot, tehát ez jelentősen kevesebb. Nyilván óriási jelentősége van akkor, amikor az ember már úgy autópályán megy 100-al, 120-szal, hiszen nem merül fölöslegesen az autó. Plusz bónusz extra, amit én kiszúrtam, hogy az elején ez a kis csík, ez nagyon-nagyon hasonlít, igaz itt ugye más a lámpatest, de nagyon hasonlít például a 300ZX-nek a kis pofájára. Mondjuk azután, miután kapott egy orrost, de egy kicsit hajaz rá, meg egy kicsit kisebb. De én látom benne, és szerintem a nézők is fogják látni benne a 300ZX-et. Nagyon mélyen elbújva. Úgyhogy most Nismo helyett ez a 3 relatív érdekes autó, mert azért én azt mondom, hogy a maga módján ezek érdekes autók, most ezeket tudtuk bemutatni, de jó egy kicsit visszanyúlni szerintem a Nissannak így a múltba, és emlékeztetni úgy mindenkit, hogy honnan is indult az elektromos autózás, és hogy ők nem csak a versenysportból, meg nem csak a rallyból nevezetesek, hanem azért kőkeményen ott vannak az elektromos autóhajtáslánc fejlesztésbe is, és ezt senki ne felejtse el. És hogy ez mennyire fontos most a japán piacon, legyen itt egy interjú egy barátunkkal, Lucio Maurizivel, aki itt él most már 5 éve, Italian in Japan néven fut egyébként az Instán, és van egy közel félmilliós követőtábora. Nagyon érdekes dolgokat mondott egyébként alapvetően az átállásról és az elektromos autó pusolásról itt a japán piacon. Következzen most ő. Ciao ragazzi, sono Lucio, anche conosciuto come Italian in Japan, guido una GTR 35 Track Edition. Benvenuti a Japan Special. I'm Lucio, I go by Italian in Japan on some social media, and I go by RPM Generation on YouTube. I've been in the car scene in Japan for about 3 years, although I've been into cars probably like many other people for a lifetime. And now, yeah, that's what I do full-time, cars in Japan and abroad. I always liked cars, but I never really thought I would be doing anything that is related to cars professionally. I had different programs and plans and investments done, but during COVID, everything went to hell. I lost virtually everything that I had on the side. I started, scraping a little bit for money. Then during those years, I managed to pick myself back up, and I bought one thing that I really didn't need, but I really wanted, which was a car, specifically the Alfa Romeo Giulia, to this day my favorite car. And I came here to Daikoku and I started taking some videos with my phone. Then I'm like, you know what, hell, I'm taking videos, I might as well post them on Instagram. And I started posting, and for some reason the videos slowly started picking up, and then they went viral. And I'm like, well, I might as well do something about cars. I mean, I always wanted to do car content, but I never really had a reason to do it. Then the reason came by itself, so it was very organic. And then eventually, being the age that I am, I have to I cannot just do videos, I have to bring something else. Why don't I open a company that does car videos? And that's how it all started, yeah. Why is your English so good? I'm an obsessive compulsive personality. So when I was in America, I couldn't speak English at all at first. When I was in America, I decided that I had to pick up the language. I didn't have money at that time either. It was important for me to not blend in, but to really make a living. So, and I had my sights very high, so I had to learn relatively very quickly. I actually put myself in very embarrassing situations, like try to speak to people. Eventually I met a lot of American friends. I picked up the language, and that's it. I really dedicated myself to it. Although English, to be fair, is not the hardest language out there. So it's a win, but it's not that big a win. Like it could be better, but I applied myself, yeah. First of all, the Teslas at Daikoku, they're actually pretty rare.
So when you came here and you saw the Teslas, a lot of time Teslas on Sunday morning and sometimes on random days, they come here. And I feel that it's a really cool thing that they do because it's kind of like trolling. If I had a Tesla, I would do the same thing. Essentially, they come here, they open the trunk, you know, it's in the front, like they open the engine. And they still kind of like, some of the Tesla modified, you know, they are lowered or they have different wheels and stuff. I think it's a really cool thing, but it is not common to see many Teslas in a group here. Yeah, you might see 1 or 2 Teslas, but it's not very common to have a group of Teslas. I feel that when they do it because, I mean, I don't particularly like EVs, I don't, but it's still part of the culture, right? It's still cars, kinda. You could argue whether, you know, they're on the same level, but, you know, it's still cars. And when I saw them the first time, I remember there was this large group, there must have been like 25, 30 Teslas around here, all with the trunk open, like it's an engine with the music and stuff. It was hilarious, man. I mean, come on, I didn't feel bad. It was really, really cool. However, the electrification of Japan, that's a fact. Electric vehicles right now in Japan are being pushed really, really hard. Japan as a country wants to be at the forefront of you know, environmental preservation, right? So you're not gonna see very many diesel engines, if at all, but you're gonna see a lot of electric, right? So when you buy, even not as a company, as an individual, when you buy an electric vehicle in certain cities, you get a lot of benefits from the government. You even get financial help from the government to buy an electric vehicle. If you're a company, even more so, and you even get tax reliefs, like tax deductions, because your company owns and operates X amount of electric vehicles. Buying an electric vehicle here is financially responsible. It's just a better thing to do. Because they're being pushed so much by the government, even the companies get a lot of incentives to do that. So they produce more electric vehicles themselves. And they kind of forced to do it. Like, for example, starting, I think, don't quote me on that, but I think it's starting next year or something like that, all new engines must have a hybrid version of it. So for example, arguably the next GTR is likely going to be a hybrid. So it's just that the government really pushes it hard and it becomes kind of smart to have an electric car. Hell, I mean, I'm thinking about buying an electric car just because of the amount of money that I can get through taxes. Like, it's ridiculous. They really, really want to do that. Conversely, they hate diesels. So they made it so that diesels would slowly and effectively disappear from Japan for similar reasons. Like, well, you could argue a lot of things. I don't know, again, I'm speculating, but, well, first of all, owning a diesel car actually costs you a lot more because of the, not punishment, how do you say it? Like, you know, the government actually taxes you more financially because you have a diesel vehicle. Tokyo and I think Yokohama as well, they outright banned diesel vehicles if they are produced after a certain year, I mean before a certain year. And diesel doesn't really cost for consumers as like that, it's not that much cheaper than regular gas. So even for a consumer, it's really not worth it buying it, right? And that's, I think, a very successful attempt of the Japanese government to fade out diesels because the, like, you know, the NOx gases are just something that Japan really wants to disappear from here. So yeah, electric is gonna win this one for sure. It's just a matter of time. I just don't want to be there when it happens, but yeah, that is gonna happen. It's mathematical. Just a question about buying a new car. Is it a real story as you cannot buy a car in the city if you have living in the city, if you have not a parking place for that? Yeah, it's real, 100%. So, you know, when you buy a car in any country, you have to produce a certain amount of documents, right? In Japan, among the many other documents, there is one document that you must retrieve from the police station, which is a document that attests that you have a parking lot, not just any parking lot, it has to be a parking lot which is within 2 kilometers from the place where the car will be registered in. So your house, for example, if you don't have your own parking lot, you cannot park the car at your friend's house, which is like 5 kilometers away. It must be within 2 kilometers from your house. Your office, same thing, right? So yes, absolutely 100% true. If you want to buy a car in the major cities of Japan, there are some cities where that's not the case, some areas where that's not the case, but for by and large, for the most part, you must prove that you have parking. No matter how many cars you have, every time you have to do it. Police station, get the document, go to the dealership and get the car registered. Otherwise, the dealership is not even going to sell you the car.
It's insane. Yeah. The first time I went through it, it was particular because they asked me, so can you park the car? I mean, what do you mean, can you park? Like, I can, like, what? And they were like, well, do you have parking at home? I'm like, yeah, dude, I live in the countryside. I can park 600 cars. How many do you want? Oh, you have to show me what? You know, do I have to take you there? Like, what do you want me to do? And then it turned out that you have to go to the police. A következő részek tartalmából. Kicsit megcsináltuk azért szénszálasból, majd mindjárt megmutatom, hogy elektronika nyitja ki a motorteret, független felfüggesztést csináltunk hozzá, és miután ugye ebben az időben, ezt úgy képzeljétek el, hogy ebben az időben a C1-es Corvetten nem volt még tárcsafék se. Tehát 60-as évek előtt vagyunk, úgyhogy itt mindent ráfejlesztettek. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások.